Sziasztok, srácok! Én Zali XD1. Én meg Wolfi vagyok, és ez itt a közös csatornánk. Igen. És És most stop. obbizni fogunk. Ja. Na menjünk. Ez egy kicsit Igen. No stopping. rossz Megálltam, és nem történt semmi. Wow. Igen, már még save-ben vagy, most már nem vagy save-ben. Ott felül írja, hogy save, meg az, hogy no stop. De checkpointnál Én megállok, de semmi nem történik. És ezt két povból nézzük. Wolfiéból és a saját, és az enyémből. Igen, csak az előző videónál. Csak az én szemszögemet elvesztettem. Tehát, hogy elvesztettem. Eltűnt, nem találta meg, elpakolta valahova a videói között, és... Igen, és nem találom. Szóval nagy tapsot nekem. Te nem tudsz lenni. Már itt tapsolok. Ja. És akkor csak Zali XD1-nek volt fenn a videó. De most megpróbálom nem rossz helyre rakni, és nem elveszteni a videót. És akkor mind a kettőnk szemszöge fog látszódni. Igen. Megfogtad? Egy pillanatra meghaltam, szóval így most egy negyed másodpercnyire hátul vagyok. Egy perc néma csendet. Zali X. De egy halálának. Nem most haltam meg, már meghaltam rég. Hát látod, én meg én elugrottam, ő meg belesétált a lézerbe. A finom lézerbe. Megkóstolta, milyen íze van. Csípett neki egy kicsit. Egy csípőszósz van kiemelve. Igen. De jó, hogy izzad a kezem. Jaj, de szeretem. Igen, legjobb dolog, ami létezhet. Szerencsé, hogy itt van mellettem a teám. A tea miatt nem fog annyira izzadni a keze. Ja. Tudod, izzad a kezem. Nem mindegy, ígyunk teát. Megittad a teát. Nem izzadok. Fortán teát kell inni. Mi történt ott? Ja, ez történt ott. Az elején nem figyeltem oda, és leestem. Ügyes sok fiam. Én keresztül ugráltam ezt a nagy csíkot. Mi? Ott volt a kis ilyen madzag, ami hozzátartotta. Megint a madzagba elestem. És leestem a folyóba. Jó. Azt nem értem, hogy a platformon hogy csúszik át a fejed, meg a tested. De... Hány milliószor esek még abba bele? Az már a Roblox tulajdonban. Már Roblox kérdés az, hogy miért csúszik át. Nem az övé, amiatt, mert a player, akit csinálta, ő csinálta meg olyanra, hogy átcsúszol a tested rajta. Ui. Te hanyas stage-nél 24-en volt. 24-es csináltam. Én most sem a 28-as. Az durva. 25. Vagy 3-4-en előre vagy. 26. Ne. Azt hittem, hogy el tudok ugrani odáig vagy. 27.
Hány stage van? 27-es összeestem. Én azt nem tudom. De lehet, hogy 100 van azt. Mert azt nem bírjuk megcsinálni. 28-asban Egy vagyunk. videóban nem? Vagy én vagyok 20. Igen, egy videó, kivéve a part 1 meg part 2-t csinálunk belőle. Ja, meg hogyha live-oljuk. Igen, akkor az meg lehet csinálni. Akkor simán. De úgyse biztos. Basszus. Mert lehet, hogy kivédzselünk közben. Na? Én már most rage-elek. Jó? Azt Ugráld át a falakat. Azt nézd. Na. Te hanyasnál vagy? 36 és most... Én vagyok 33-as. Mennyire? 34. 38. 5. Összeeste. A lézerek nem annyira finomak, amilyennek gondolod. Lehet meg. Hát nem. 36-on vagyok. Azt majd 37-en. hogyha nagyon szomjas vagy. Akkor itt a teátot van melletted. 38-ason vagyok. De imádom. 39-esen. Kedvencemet a... Főleg az zöldtel. Jézus, itt gyorsan vagyunk. Hát Flash vagyok, vagy Sonic. Én Flash, mert 40-esen vagyok. De nem azért, hanem mert gyors vagy. Uh-huh. Igen, most 41-esen vagyok, és így kicsúszok a sorokba. A 43-ason csúszkál, szóval hogy ez. Én utálom ezt a 41-est. Most. Ha a csúszósnál ugrálni kell, és akkor nem tudsz annyira csúszni. 42-es, 41 végén vagyok. 42. Menj a Közel közepén. vagy hozzám, Start. mert 44-et viszem ki. Mi történt? Én csak ugrál. De hát mozogsz, hogyha csúszol ezen. Szóval elvileg nem lehetne megölni érte. Hogyha csúszol, Hát akkor mozogsz. Szóval, de megöl, hogyha nem nyomod a W-t, S, A-t vagy D-t. Belenyomni a 46-os, elutáltam. Ez nem is a legkönnyebb. De utálom a 46-ost. Az, amelyikbe... És nem is a legnagyobb, szóval ez én tudok beszélni. Én speedrunolok. Azért is azt csügy. 47-es a speedrun. Megy. A 48-es. Én ma 52-nél tartok. Nekem volt egyszer, hogy egy volt közel. Egy különbség volt a kettőnk között. Ez jó látott. Ez mi volt? Lampámból. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from? Katnára. Maklára. Mi történt ott? Én nem mozogtam. Aj, 50-es szintet utálom. Én meg a 49-et. Meghalsz, ha... Te is utálni fogod az 55-est. Az mit volt ott? Széneme. A sarokba ott voltam. Nem. Hogy már összeszatolni. Nebuló. Lampámból. Gadag. 52-esen vagyok. Lampámból. Katnál. Ja, ilyen az 50, így ezt kell csinálni. Oldalsó parkok. 58-es is nehéz. Nem, mert voltam tango.
Hol vagyok? Ja, azt kell is. Nem látom se. Ja, hogy én ott vagyok. Jaj, de utálom ezt az 54-es. Ez az, Az amikor 57-est jobban fogod. folyamatosan ugrálnod kell, mert eltűnik, utána meg... Meg is kell állni visszatérni. De az 55-est azt jobban fogod utálni, mint azt. Így. Hú. Csak nézz rá az 5-ösről, és egyből utálod. Értem. Ja. Mert ugrálva bírsz sétálni. És úgy visszatol, hogy alig bírsz menni. Bírsz valamit menni. De De ha nem nyomod az ugrást, akkor meg véged. Akkor letol. Igen. Mert belenyom a lézerbe, vagy kinyom a voidba. Így. Jaj. Akkor merről. Csúszik! De utálom. Közben 11 perce megy ez a videó. Szóval szerintem köszönjük. Várj. Jó, állítsuk. Sziasztok! Csá! Sziasztok, csumi! Mi?